A zsarnokok nem holtukkal pusztulnak el. Ez a legfőbb tanításunk. Az ég alatt a leggyengébbek átfúrják, ami legkeményebb. Mindenben fészke van a nem létnek. Ereje a nem cselekvésnek. Szó nélküli tanítással, s a nem cselekvés hatalmával mi sem mérkőzhet e világon. Rang vagy élet? Melyik fék? Kincs vagy élet? Melyik több? Szerzés vagy vesztés? Melyik túlélhető? Aki sokat szerzett, sokat vesztett. Aki sokat gyűjt, több kárt szenved. Aki megelégszik, kudarc nem éri. Aki megtorpan, veszély nem éri. A maradandóságot éri. A tökéletes, akár a tökéletlen, működése véghetetlen. A teljesség, akár az üresség, működése mérhetetlen. Az egyenes, mint a görbe. A szellemes, mint a dőre. Az ékes szó, mint a dadogó. A mozgás a fagyot legyőzi. A nyugvás a hevet legyőzi. A béke a rendet megőrzi. Mikor az ég alatt létezik az út, a lovak megtrágyázzák a földet. Mikor az ég alatt hiányzik az út, a mezőn harci mének legelnek. Nincs nagyobb csapás, mint az eleget nem ismerni. Se nagyobb veszély, mint szerzésre törekedni. Ezért, aki az eléggel megelégül, elégedetnek kell nevezni. Nem lép ki az ajtón, és világot megismer. Nem néz ki az ablakon, és égi útot megismer. Mennél messzebb megy, annál kevesebbet ismer. Ezért a bölcs nem jár, hanem megismer. Nem néz, hanem megnevez. Nem cselekszik, hanem végbe visz. A tanuló gyarapszik naponta. Az úton járó csökken naponta. Csökkenés, tovább csökkenés. Eredménye a nem cselekvés. Mindent végbe visz a nem cselekvés. A világot tétlen tartja kézben. Aki tevékeny, a világot nem tartja kézben. A bölcsnek nincs önön szíve. Szíve a nép valahány szíve. Jó a jókhoz, és jó a gonoszokhoz. Ez az erény jósága. Hisz az igazaknak, és hisz a hazugoknak. Ez az erény bizalma. A bölcs az ég alatt békében lakik. Megjegyzi az emberek mondásait. S úgy nézi a népet, mint gyermekeit. Megszületnek és elpusztulnak. Az élet felé megy 10 közül 3. A halál felé megy 10 közül 3. És meghalt tettei miatt
megint 10 közül 3. Miért? Mert nem lesznek urrá az életvágyunk. Aki urrá lesz az életvágyunk, orszarútól, tigristől nem fél, sem harcban a fegyveres katonától. Az orszarút nem döfi beléje szarmát, a tigris nem vágja beléje karmát, nem sebzi meg a katona kardja. Miért? Mert a halálnak nincs rajta hatalma. Az út szűr, az erény táplál, a lény alakot ölt, az alak beteljesít. Ezért minden becsüli az utat és az erényt. Az út méltó a tiszteletre, az erény méltó a szeretetre, mert nem osztanak parancsot, s mennek természetes rendet követve. Az út szül, az erény táplál, dajgál, nevel, csiszol, érlel, ápol, őriz. Alkot, de nem birtokol. Teremt, de nem kérkedik. Mindennél öregebb, mégsem oszt parancsot. Legmélyebb jónak méltán nevezik. Az ég alatt mindennek eredete, az ég alattiak anyja. Aki eléri az anyát, megismeri a gyermekeit, s ha megismeri a gyermekeit, újra említi az anyát. Élete végéig nem éri veszély. Aki betömi hoduját, bezárja kapuját, élete végéig nyűg nélkül él. De ha kinyitja kapuját, magára veszi minden baját, élete végéig gondban él. Aki a parányit meglátja, éles szemű. Aki gyengeségét megőrzi, hatalmas életű. Aki tiszta fény, és a világossághoz folyton visszatér, nem éri veszély, az állandóságban él.